Pirivel. Bohi lefejeli a labdát, Tóth Balázs óriási gólt lőtt. Vezet a videóton a mérkőzés elején. Ezt a lövést nem lehetett elérni. Tóth Balázs második gólját szerezte a bajnokságban. Szamosi elpattant tőle a labda, Král gyűjti be. Nagy Lajos visszateszi Králnak. Král, Kenesei érkezik, gól! 1-1, szerencséje volt Keneseinek. Teli belőtte véget. A labda azonban a kapus lábáról vágódott a hálóba. Kenesei most már 17 gólos a bajnokságban. Egy-egy tehát. Másodpercek lehetnek hátra az első játékrészből. Tóth Balázs földes, hogy találta el? Aztán már nem lesz belőle semmi. Egy-egyel fordulnak a csapatok. 12. perc a második félidőben. Véri visszateszi földesnek. Földes, ez így helyzet. Földes, nagy gólt rúg. Ismét a videóton kerül előnybe. Földes nem lőtt még gólt ebben a bajnokságban, de hát sokáig sérült volt, úgyhogy ez nem is csoda. Most viszont nagyon bevarta a labdát Bardi hálójába. Vince Otto, Szamosi fut mellette, Vince nem adja a labdát, Vince még, jó lövés! Vince, Szamosi kapja, Szamosi, látszólag céltalanul ível, Vince Gyánóval játszik össze, Vince Otto beteszi középre, Vohin vágta ki. Zalaegerszegi szöglet, Vince Otto végezte el. Gyánó megelőzi véget, Gyánó visszateszi a labdát Keneseinek, Kenesei! Szamosi. Koplárovics teszi be, Józsi! Kiegyenlít, 2-2. Remek ballábas lövés volt. Józsi két fordulóval ezelőtt a Kispest ellen szerezte meg élete első NB1-es gólját. Ez most a második. Másodszor is egyenlít a Zalaegerszeg. Harminckilencedik perc. A gól óta nagyon nyom a Zalaegerszeg. Szamosi ível. Gyánó kibújik, és vezetést szerez a Zalaegerszegnek most már. Két perccel azután, hogy egyenlített a Zalaegerszeg, a vezetés is megvan. Gyánó jól ismerte fel a helyzetet, de ebben a gólban Riftics is benne van, hiszen csak hátrál, de nem ugrik fel. 3-2 most már a Zalaegerszegnek. Gyánó jó csere volt. Egy perc van még hátra, Kenesei. Nagy lövést védett vég. Ezzel együtt úgy tűnik, hogy az Zalaegerszeg elleni zsinórban 5. győzelme nem lesz meg a videótonnak. Ez volt az a mérkőzés, amin a közönség biztos, hogy jól szórakozott. Mi a magunk részéről tényleg nagyon sajnáljuk, hogy ez a szép sorozat megszakadt. Ennek ellenére azt mondom, hogy ha egy ilyen mérkőzésen veszít egy csapat, akkor nem kell szégyenkeznie, mert mind a két csapat nagyon jól játszott, igyekezett támadó futballt. Ez egy picit az Zalaegerszegnek sikerült ma jobban, többet birtokolták a labdát, elsősorban középpályán tudtak a mérkőzés jó részébe fölényt nőni. És hát ilyen a labdarúgás, hogy néha bizony vesztesen kell elhagyni még ilyenkor is a pályát. Nem érdemtelen a sikerünk, mert borzasztó sokat tettünk érte, nagyon nagy energiákat kellett mozgósítani azért, hogy a mumust feltörjük és megadásra készítessük, szerencsére sikerült.